És most elárulom, hogy szükség lesz a segítségetekre. Ki kell találnunk, mit szeretne az úr csemegézni. Segítetek? Igazán? Remek! Srácok, emellett nagy szükségem lesz a segítségetekre, hogy kitaláljam, hány óra van. Segítetek? Igen. Remek! Srácok, elárulom, hogy tényleg szükségem lesz a segítségetekre, hogy kitaláljuk, mi postaláda kedvenc szülinapi játéka. Segítetek? Remek! Az a helyzet, hogy szükségem lesz a segítségetekre, hogy kitaláljuk, melyik az úr legkedvencebb meséje. Segítetek? Igen, persze! Köszi! Hé! Ma nagy szükségem lesz a segítségetekre, hogy kitaláljuk, mit szeretne az úr. Segítetek? Igazán? Akkor jó. Srácok, azt hiszem, nagy szükségem lesz a segítségetekre, hogy kiderítsük, mit akar énekelni az úr. Segítetek? Igazán? Ez nagyszerű! Ma különlegesen nagy szükségem lesz a segítségetekre, hogy kiderítsük, mit akar csinálni az úr, mikor bíborkát jön, mikor bíborkát jön. Segítetek? Igazán? Remek! Azt hiszem, ma igazán nagy szükségem lesz a segítségetekre, hogy kitaláljuk, mit akar mondani az úr. Segítetek? Igazán? Szuper!